Most már a sportot tudja mindenki benne. Nem. Ezzel a lassan mutatom meg. A völgyhajtás, amikor a papírnak a színe belőle kerül, a hegyhajtás, amikor a papírnak a színe az hátra. De akinek jó, de nem mindenkinek egyszerű. Mert nem volt annyira. Egyszer mind a két irányban, vagy csak egy irányban, igen. Hát akkor ennyire. Bocsánat, így két irányban? A középben. Az így jó, hogy ezt is egy irányba kell. Hol lehet leállítani? Két völgy. Hát azzal miért Két. Ja, jó, hát ez nem. Jó, mert az átló is lehet. Sárga. Jó, úgy volt. Ezt ne dobja, nem mondja. Ember, ami most mindenki kiválasztja a szimpatikusabb vagy a szebb végét, az lesz a feje. Akkor ő lesz a feje. És csinál egy ilyen hajtást. Ugyanaz, mint a batyuhajtásnál volt, így a fejét egy kicsit. De amikor az egy ilyen Egyébként úgy, hogy egy kicsit torsz. De ezt kell egy kicsit aludni. Torsz születtem. Jó, az enyém a torsz születtem. Itt lehet aláulgatni. Szóval észre már is.